az új technológiáktól nem kell félni. Berczó István vagyok, a Weinberg 93 építő Kft. Ügyvezetője, tulajdonosa. Építőipar 2026, jövőt építünk ma konferencia KED csinálója okán ültünk le itt a Balaton partján. Egyben invitálok is benneteket az október 2-án megtartandó konferenciára. Az építőipar egy nehéz helyzetben van az elmúlt időszakban, de azt gondolom, hogy átvészelhető, és mindenképpen győztesen kell kijönni a szakmának ebből az állapotból. Mik a főbb teendőink? A konferencián bővebben fogunk erről beszélni. Rendet kell teremtenünk a saját rendszerünkben, az új megoldásokat, a digitalizációt, illetve az úgynevezett AI rendszert is azt gondolom, hogy el kell kezdenünk használni, és amit más fórumokon is el szoktam mondani, nagyon-nagyon fontos, hogy a napi 8 órás munkaidőt kitöltsük. Ne 6,5-7 órában kelljen foglalkoztatnunk a kollégáinkat, elsősorban fizikai létszámot, részben a mérnökére is vonatkozik, ezzel már egy 10-15%-os hatékonyság növelést tudnánk érni, illetve azt gondolom, hogy az új technológiáktól nem kell félni, nyitottnak kell lennünk a külvilág felé, nyugat-európai hatékonyságot mindenképpen el kell tudnunk érni, mert előbb-utóbb árszinten is kiegyenlítődik a piac. Sok cégnél már látszanak a megoldás jelei, lehetőségei, beleértve magunkat is. Csak biztatni szeretnék minden építőipari szereplőt, hogy legyünk képesek az új befogadására, digitalizáció, robotizáció, illetve az AI rendszernek a bátrabb használata. Azt gondolom, hogy ezzel egyenesbe tudunk jönni. Várunk mindenkit szeretettel a konferenciára.